Tudatos tervezés, mérnöki megoldásokkal kellenek, azért is vannak maga ez a csomópont rajzok, a víznek az elvezetése, rejtett csatorna, minden egy letisztult, minimalista stílusból van szó. Van maga egy titokajtó ebbe a dologba, illetve az egyik legfontosabb része egy hőszigetelt szoknyás üveg, ahol szakmailag nagyon sok fejfájást okozott nekünk, de a megoldást maximálisan megtaláltuk. Egy olyan speciális gyártóval, aki nekünk maga ezt a speciális üveget le tudja gyártani, be tudjuk illeszteni, és tökéletesen sikerült. Maga a modell nagy segítségünkre volt. Több hónapos kutatás, fejlesztés alapján megvalósult igazából maga az első megrendelésünk. Ez a tükörszauna, ezt mondhatom, ez Budapesten egy penthouse-nak a tetején fog. Arról is természetesen csinálunk maga egy felvételt, megengedte maga az ügyfél. Azért mondhatom azt a dolgokat, hogy olyan mérnöki megoldások itt nagyon jól lehet látni, itt még skiccek, számolások vannak, mind olyan dolgok vannak, amikből kialakult a végeredmény. Csomópontokat is nagyon fontosnak tartjuk. Minden egyes csomópont, hogy lehet látni, minden egyes rögzítések, csomópontok ki vannak ugyanúgy találva. Természetesen csak egy részlet, nagyon sok részletet mutatunk be ebből a történetből. Ha egy tudatos tervezésben gondolkozol, és egy minőségi projekten, akkor elengedhetetlen az a dolog, hogy tudatos tervezés nélkül nem lehet valójában sikeres maga egy projekt. Hogyha ezt keresitek, akkor keresetek bennünket bizalommal, és segítünk a projektnek a megvalósításában 110%-osan. Üdvözlettel, iSauna Manufaktúra csapata!